Вечерва го промовираме романот Аквариум од познатата унгарска писателка Кристина Тот. Кристина Тот е втор пат во Скопје. Ова е незина втора промоција. Пред 2 години го објавивме и незиниот роман Пиксел. Промоцијата на оваа книга се одржува во рамките на програмата Креативна Европа на Европска унија, која што го овозможи и објавувањето на овој роман, како и гостувањето на Krisztina Tot. Jó estét kívánok! Köszönöm szépen, hogy ilyen sokan eljöttek. Nagyon boldog vagyok, hogy itt lettek újra Skopjéban. Fantasztikus könyvbemutatóm volt 2 évvel ezelőtt. Köszönöm szépen az Ili kiadónak, hogy bizalmat szavazott nekem, és a második könyvemet is megjelentette. Ez a legszebb könyvborítóm, amit az Akvárium című könyvnek készítettek valaha. Приказната почнува, тој се одвива некаде од 50-тите години до 70-тите години во Унгарија. Го опфаќа оној период и на унгарската револуција против советската власт, 56-та година. И тој е роман генерално граден врз силни ликови. Преку градењето на силни ликови што ќе ја водат приказната во суштина потоа сама да се случува. И оно што мене додека го читав романот во краток период, значи го прочитав во кратко време и многу ми дојде така густо и интензивно, е чувството што го почувствував буквално на тактилно ниво. Додека ја читав книгата, ми влијаеше целиот простор во кој што беше сместена приказната, а тоа се тесните простори на Будимпешта во тие години, мали станчиња што мирисаат на кислојна, сутерени подруми, мувла, влажни постелнини, играчки и така натаму. Претпоставувам дека и самиот наслов Аквариум, и според она што гледам дека е ставено на корицата, што е избрано како мото, за безвоздушната атмосфера на 50-тите, која е метафората на аквариумот, зашто аквариум? Бидејќи аквариумот се провлекува како објект во сите 3 дела, и во првиот, и во вториот, и во третиот. Некаде е полн со риби, некаде се создава, се прави, некаде е празен и представува гроб, например. Amikor ezt a regényt írtam, már legalább 10 éve forgattam a fejemben, hogy írok Akvárium címmel egy regényt. Ebben a regényben az egyik főszereplő, aki egy szobakonyhás lakásban él, meglátogat egy gazdag orvost, és megpillant ebben a lakásban egy akváriumot. Ahol ők laknak, az egy 30 négyzetméteres lakás, és 5 ember osztozik ezen a kis téren, de ő a fejébe veszi, hogy ő is csinál magának egy akváriumot, mert az akvárium hirtelen egy magasabb rendű létezés csillant fel előtte. Erre abban a lakásban egyáltalán nincs hely, tehát nyilvánvaló, hogy ennek semmi észszerű magyarázata nincsen, csak látja, hogy más emberek hogy élnek, és ez lesz a mániája a bácsinak, hogy összeállít egy akváriumot. Nagyon nagy lökést adott a könyvnek, amikor találtam Budapesten, a könyvtárban egy 50-es években kiadott akvarista könyvet. Nagyon vicces volt a könyv, mert semmit nem lehetett kapni abban az időben az akvarista boltokban, és mindent házilag állítottak elő. De ez úgy van leírva, hogy egyes fejlett nyugati országokban lehet levegőztetőgépet kapni, de mennyivel nagyobb öröm az akvaristának, ha ezt gyógyszeres fiolából és kórházi gumicsőből is összeállíthatja. Tehát nem lehetett leírni azt, hogy nálunk semmit nem lehet kapni, hanem mindenre javasolt házi megoldásokat. És ez nagyon nagy inspiráció volt nekem a könyvhöz. És aztán, ahogy írtam a könyvet, és író-olvasó találkozókon elmondtam, hogy miről írok, jelentkeztek nálam idős, 80 fölötti akvaristák, akik elmondták, hogy ők hogyan dolgoztak abban az időszakban. Az is nagyon vicces volt, hogy amikor egyszer a rádióban elmondtam, hogy miről írok, és hogy az 50-es évek
abortusz tilalmár is szerepel a könyvben, meg a tiltott nőgyógyászati műtétek, akkor jelentkezett nálam valaki, aki mondta, hogy az apukája akkoriban a zsidó kórházban volt nőgyógyász, és szívesen elmondja nekem, hogy hogyan zajlottak ezek a műtétek. Úgyhogy minden regénynek megvan a maga titokzatos útja, és úgy éreztem, hogy megtörténik a csoda, amikor írom, hogy minden, amivel találkozom, az ahhoz segít hozzá, hogy alapanyag legyen ebben a regényben. Романот суптилно е доста ангажиран. И тука го отвори и еврејското прашање, и абортусот, и семејното насилство. И моето прашање кон Кристина ќе биде колку е тоа интенционално, колку е со намера, тоа се вметнувано. Ebben az esetben azt kell mondanom, hogy nagyon egyszerű dolgom volt. Én általában nem szeretek saját alapanyagot felhasználni a könyvekhez, de itt sok családi történetet felhasználtam. Az történt, hogy abba a korba értem, amikor az embert elkezdi foglalkoztatni a családja, és rájön, hogy más alapanyag is van kéz közelben, mint amit kitalál. És annak idején az én anyukám örökbefogadással egy ortodox zsidó családhoz került, és rengeteg történetet mesélt a gyerekkorából. És tulajdonképpen azt kell mondanom, hogy az idő is inspirált, mert akkoriban indítottam el a saját kislányom örökbefogadását, és azt gondoltam, hogy ennek a könyvnek el kell készülnie, meg kell történnie a múlt könyvé válásának, mielőtt a saját kislányom megérkezik a családba. Úgyhogy elmentem azokra a helyekre, ahol anyám a gyerekkorát töltötte, és egy éven keresztül a könyvtárban korabeli újságokat olvastam, hogy visszajussak abba a korba, amikor őt örökbe fogadták. Ha az ember író, akkor ez az egyetlen módja annak, hogy kezdjen valamit a múlttal, és azt gondoltam, hogy akkor nekem meg kell csinálnom ezt a regényt, mielőtt a kislányom megérkezik. Úgyhogy nagyon sok családi történetet is beleépítettem, és nagyon sok alapanyagot kaptam a kutatásokból is. Egy nagyon érdekes dolog történt a könyv megjelenése után. Egy másik gyerekkönyvem bemutatója volt, és egy csapat 80 körüli néni érkezett a könyv bemutatóra. És azt hittem, hogy ők az unokáiknak akarnak gyerekkönyvet. Kiderült, hogy nem, ők az akvárium miatt jöttek, és ezek az idős nénik mind azon a környéken éltek, azokban a házakban, ahol a történet játszódik, és alakítottak egy akvárium rajongói klubot, és nagyon aranyosan elmondták, hogy minden úgy volt, ahogy leírtam. Би ја прашал Кристина дали хуморот кој што го вметнува во овој роман неа го вметнува за неа да ја ослободи да ја напише ова инаку условно машна приказна или пак можеби да им олесни на читателите да ја читат. Hát szégyenkezve bevallom, hogy én az olvasóra írás közben nem gondolok. Ez valószínűleg az én hangom, tehát ez az irónia, ami a könyvben megmutatkozik. Nagyon élveztem, hogy amikor a prágai könyvbemutató volt, akkor a közönség folyamatosan röhögött, és éreztem, boldogan éreztem, hogy Kafka városában vagyok. Amikor Kafka felolvasott részleteket a barátainak, akkor állandóan elröhögte a felolvasást, és ezt nagyon nehéz nyugati embereknek elmagyarázni, hogy van egy ilyen sajátos közép-kelet-európai humor, ami a mai napig élő szerintem és működik. És ezt a humort igyekeztem működtetni, és azt hiszem, hogy az itteni olvasók fogják értékelni és érteni ezt a fajta fekete humort. Volt még egy nagyon fontos gondolatom, amikor írtam ezt a könyvet. A magyar irodalomban nagyon erősen él a gazdag zsidó sztereotípiája.
Egy-két kivétel van, Nádas Péter egy-két korai elbeszélése, például a bárány, de én fontosnak tartottam, hogy a szegény zsidókról is legyen szó, tehát hogy legyen egy olyan könyv, ami a szegény zsidókról szól. A háború után volt egy nagyon széles réteg Magyarországon, akik mindenüket elvesztették, földjüket, házukat, és elvándoroltak a falvakból, és fölmentek a nagyvárosokba új életet kezdeni, és megpróbáltak a nagyvárosokban integrálódni az ipari proletariátusba, teljesen sikertelenül. Elhagyták a vallásukat, nem tartották a zsidóságukat, viszont nem találták meg a helyüket a nagyvárosokban. És az ő gyerekeik és unokáik már azt sem tudták sokszor, hogy ők egyáltalán zsidók, mert szó sem esett többé a családokban erről. És erről a rétegről szerettem volna valamit írni. Tegnap volt a könyvbemutató, és most eljöttünk ide Sutkába egy kicsit körbenézni. Nagyon klassz itt sétálgatni, és érdekesek ezek az épületek, meg örülök, hogy erről a részről is szerezhettem valami benyomást. Szeretnék még visszajönni majd Skopje.